Sziasztok srácok, én Bálint vagyok, és megint a Keys Openerrel fogunk játszani. Igen, megint úgy fogjuk csinálni, 20 Operation Wildfire, 10 Revolver, 10 Shadow Case és 2 Mystery Case. Na kezdjük is. Először is a 2 Mystery Case-zel fogjuk kezdeni. És utána fogjuk most fogjuk nyitni első láda. Nézzük. Ez egy AUG Hot Rod, 45 euró van, igen, 45 euró. Nézzük a következőt. Egy UMP 45 Minotaurus is 5 euróért. Azt írja, hogy van még egy láda, és nézzük. Glock Fade-et fogunk nyitni, nem? Egy MP7 White 200 euróért Factory New. Isten, hát eddig most tartunk 251 eurónál, ami nagyon durva, és még nem is kezdtük el nyitni a normális ládát. Na nézzük, most csak és majdnem egy augot, vagyis egy tettünk. Kis vágás után jövök. Na, újra itt vagyok. Jön a következő. Elment a Bóvignász. És nyitunk egy megtánt Lapisgatort. 8 centér, ezt is. Na nézzük. Igen, egy PP Bison Zone-t, ez meg 15 centér. Na most nagyon jól jöttünk ki, mert az a Whiteout 200 euróval nagyon durva. Többet ér, mint egy Shadow Digger. Fél euró. Na most jön az 5. ládanyitás. Utána meg jön a többi. Nézd, ez egy 5-7 Triumvirate 1,27 euróért. Elnézést a reklámokért. Ez egy SSG 08 Necropos 90 centér. Igen. Most jól állunk. És egy Tech 9 Jambiát nyitottunk 8 centér. Ez most jön a 8. láda. A 10. láda után átmegyünk a Revolverre és utána a Shadow Case-re. Na, 25 cent. Most jön a 9. nyitás. Igen, a 9. nyitás, ez egy 5-7 Triumvirate, igen, az. 3. Utolsó nyitás. Nézzük. Ez is egy megtán Lapisgator, 8 centér. Hát szerintem most elég jól hajladunk, mert ugye kinyitottuk azt a 200 eurót. Na, most fog jönni a Shadow Case, vagyis a Revolver Case,
utána 10 Shadow Case, és utána vissza fogunk térni megint a Operation Wildfire-re. Na, nyitottunk egy Statrakos Scar 20 Outbreak-et. Jaj, pillanat. Na, itt is vagyok. Nézzük, és megint egy Scar 20 Outbreak-et nyitottunk, csak nem Statrakosba. Na, nézzük. Egy Desert Eagle Corician. Nézzük, mennyi az ára. 20 cent. Hát ez nem olyan sok. De úgyhogy ő ennek a kulcsa, a ládának a kulcsa az 2,35 euró. És egy PP Bison Fuel Rodot nyitunk 95 centért. Még van 6 láda. Utána meg jön a Shadow Case. Egy P2000 Imperial 31 centért. Nézzük. Egy revolver. R8 revolver Crimson Web 10 centért. És egy Tech 9, nem, egy Imperial, megint 17 centért. Úristen, 4 revolver egymás után. És 10 centért nyitottuk ki ezt a skint. Na, nézzük. És átmegy minden Statrakos van, és egy Soft Off Yorikot nyitottunk 12 centért. Még egy nyitás van a revolverből. És akkor jön a... És kinyitjuk a revolver fédet. Na most tök jó napunk van. Hát az utolsó nyitásra kinyitjuk a revolver feedet. Utána most jön a Shadow Case. Abba meg remélem kinyitjuk a Shadow Daggert. Egy Glock 18. Na, megy a következő. És egy FAMAS Survivor Z 12 centért. Remélem itt kinyitjuk a kést, vagy a Point Disparate, vagy Disarray-t, vagy egy pirosat. 9 centért egy Scar 20 Green Marine. Nézzük. Igen, egy Golden Coin-t, vagy egy Kia Confirmed kéne nyitni. Vagy egy kést. És elmegy. Igen, egy Mactan Range-in. Nyitottunk, hát 8 centért, igen. Az 5. nyitás. Egy Dual Beretta Dualing Dragons 16 centért. Na, nézzük. Következő egy MP7
Special Delivery fél euróért. Most jön a 7. nyitás. És remélem megint utoljára kinyitunk valami pirosat. És majdnem egy SSG 08 Big Iron nyitottunk, de helyett egy Glock 18 Wright nyitottunk 12 centért. A 8. nyitás. Az egy Galileo Air Stone Cold 41 centért, de mellette volt a Frontsight Misty AK statrakosba. 9. nyitás. Egy Scar 20 Green Marine 8 centért. Na nézzük, egy Galileo Air Stone Cold 39 centért. Hát ez ennyi volt a Shadow Kills, most újra jön a Operation Wildfire. Hát na, elnézést a videó miatt. Most jön újra az a 10 Operation Wildfire, amiből egy USP-s lead kandidátot nyitottunk 13 centért. Igen, elment a Nova Hyper Beast meg az AK is. De nyitunk egy FAMAS Valence-et 1,35 euróért. Aminek örülünk. És egy Dual Beretta kartelt nyitunk 11 centért. Még van 7 láda. Ilyen 7 láda. Már csak 6. Most jön a 4. nyitás, remélem most már ki fogjuk nyitni a Bowie Knife-ot, és átmegy az AWP-n, egy Dual Beretta kartellet megint 8 centért. Egy statrakos SSG 08 Necropos nyitottunk 69 centért. Most nem akartunk szőnyeget venni, és újraindul a játék. Hát. Most újraindul a játék. Nem tudom miért, de folytatjuk tovább. Most jön a 7. nyitás. Egy Tech 9 Yambia 57 centért. Na nézzük most mit nyitunk, egy Tech 9 Yambiát megint 57 centért. És még van 2 nyitásunk. Ez a 9. elment az AK Fuel Injector, és egy USP-s lead candit lett 17 centért. Utolsó nyitásunk. Ez egy statrakos Mac-10 Lapis-Gator lett 54 centért. Most egy kis vágás következik, és megmondom, hogy mennyit nyitottunk összesen. Na, újra itt vagyok, összeszámoltam, és 270,94 eurót nyitottam. Na, köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel.